Sziasztok! A mai videóban azt fogjuk megmutatni nektek, hogy hogyan is érdemes becsomagolni az esküvői csokrotokat, hogy a lehető legszebb minőségben érkezzenek meg a csokrok hozzánk. Ehhez nem kell más, mint maga az esküvői csokrotok, ez a legfontosabb. Kell hozzá egy nagy doboz, amiben maga a csokor lesz elhelyezve. Kell egy kisebb doboz, ami majd a vázát fogja képezni a csokornak, illetve kell hozzá papírtörlő, egy műanyag zacskó, egy hajgumi, vagy bármilyen műanyag gumi, egy olló, és igazándiból kitöltő papír csomagolóanyag, és egy PDF kinyomtatott doksi, amit megtaláltak a weboldalon, vagy igazándiból kézzel is írhatjátok. A lényeg az, hogy tudjunk rólatok adatokat, hogy tudjuk, hogy a csokor kihez tartozik, mikor érkezett, honnan jött, stb. Tehát lássunk is neki ennek a csomagolásnak. Először is el kell készítenünk a vázát a doboznak. Én már egy kicsit csaltam, úgyhogy az egyik oldalára vágtam egy X-et, ahogy látjátok, és benyomkodtam. Tulajdonképpen ezt egy kis késsel értem el, vágtam rá egy egyszerű X-et, benyomkodtam, és ez lesz a tökéletes helye, vázája a csokrunknak. Ha ezzel meg vagyunk, akkor az az oldal, amit nem vágtunk meg, a hátoldala ennek a doboznak, ez lesz beleragasztva a nagy dobozba, pontosabban az aljába, így. Ez pedig egy sima cellusszal tudjátok megtenni, vagy bármilyen kétoldalú ragasztóval, hogyha van nálatok, egy hosszú csíkot kell kötni, és ezzel kell leragasztani igazándiból bele a dobozt. Ha ezzel meg vagyunk, látjátok, jól bele van ragasztva ez a doboz a nagyba, akkor jöhet a következő lépés, mégpedig a csokor előkészítése. A csokor előkészítése sem egy bonyolult folyamat, fontos, hogy egy jó nedves papírtörlővel fedjük be a szárait a növénynek, nem kell túl sok papír hozzá, éppen annyi, illetve a virágon is van víz, éppen annyi, hogy jól benedvesedjen ez a papír, ti még ezt külön be is vizezhetitek. Nyilván ez azért fontos, hogy a nagy melegben, amikor külditek nekünk a csokrot, akkor a napok alatt még mindig kapjon van nedvességet ez a virág, így jobban fogja bírni az utat, és szebb állapotban fog megérkezni hozzánk. Ha ez megvan, akkor ezt szeretnénk becsomagolni egy műanyag zacskóval. Ez azért kell, hogy a vízes papír ne áztassa el a többi papírt, illetve a vázáját ennek a csokornak, így garantálva, hogy épségben megérkezik a csokor. Ha ez megvan, akkor rögzítsük ezt a papírt, illetve műanyagot a csokrunkon, így képezve egy kis vázát neki. Ha rajta van a műanyag, és ezt pedig lezártuk egy gumival, vagy hajgumival, akkor beletehetjük a vázánkba a csokrot. Megvan, akkor jöhet a tér kitöltése, ami tulajdonképpen valamilyen papír, vagy valamilyen olyan csomagoló anyag, ami nem műanyag, ami nem fogja nagyon berohasztani a virágot a küldés során. Tehát célszerű valamilyen papír, csomagoló papír használata, ezzel tudjuk védeni a virágot is egy kicsit, illetve kitöltjük azt a teret, ahol nincsen semmi, így kevésbé fog csúszkálni maga a virág. Ha becsomagoltuk szépen a csokrunkat és biztonságban van, akkor az utolsó lépésként adjuk hozzá ezt a nyomtatott és kitöltött papírt, de az is lehet, hogy kézzel írjátok meg. Fontos, hogy az adataitokat tartalmazza ez a papír, legyen rajta a nevetek, legyen rajta egy e-mail cím vagy telefonszám, illetve legyen rajta az esküvőtök dátuma. Innen tudjuk, hogy nagyjából mikor indult el ez a csokor otthonról, illetve hogyha szeretnétek bármilyen egyéb elrendezéssel, virágokkal kapcsolatos dolgot megosztani velünk, akkor ide a papír aljára nyugodtan írjátok rá. Ha ez megvan, akkor ezt is adjuk hozzá a csomag tartalmához, és nagyon jól csomagoljuk be, vegyük le, ragasszuk le ezt a dobozt, hogy nehogy bármi baja történjen. Ha pedig ráírtátok azt is, hogy törékeny, elláttátok mindenféle felirattal, jól becsomagoltátok, akkor irány a csomagolószolgálat, küldjétek el nekünk, mi pedig nagyon fogjuk várni ezeket a csokrokat. Köszi, hogy megnézted ezt a videót, szia!